Na, kicsit késtünk, de megyünk. Dani kollega itt van, a szolidaritás a barátja mellett kitart ebbe a csudar időbe is. Vihar, jégeső. Megyünk utána, drágám! Figyelj a pónikra! Hallod? Dani, és nem féltékeny ilyenkor a Krisz? Hát azért csak együtt üsz a barátnőjével, hello! Mondjuk ezt a videót kitörlöm esetleg jó pénzért. Na, jó van, menjünk. Na, itt az esti műszak. Hát, na, mindegy. Előbb mentünk volna, a Dankával megbeszéltük, most etetnek fönn, majd jönnek le a Dankuskáik. Milánka segít neki. Megbeszéltük, ugye elég nagyon később. Hát az itt voltam még 2 órakor a liszteresnél, akkor osztuk be a Katával. Megyünk kifelé, tehát később jön Dankuska ide, ledolgozzuk ezt. A Kriszre vártam többet, ugye? Mert valami a Danika halat evett, vagy mit mondanak. Elég a pofámból, mindig ezt izélem, de idegesít, mert csak oda rakom. Na, indulunk, és akkor Sárikát lecomboljuk. Aztán nem egy rövid nap volt, a mai se. Hopp, várja. Hú, de megijedtem, ott jön a virága izével, bazd meg, az ő sárgájukkal. Én meg azt hittem, hogy a dagi jön visszafele. Szia, drágám, mi van a pléddel? Nem tudok mivel takarózni, ne szórakozz. Mondom, csempész vissza. Hozd le reggel, istálod, főszaladsz vele. Én meg azt hittem, hogy a sárga fordult vissza, mondom, csak nincs baj. Na, szia! Pléd! Én anyámtól kaptam. 1900, jaj, de régen. Extra gyapjú, csak szólok. Na jó. Megyünk Sárikához. Sárikával. Addigra benn lesz neki a vacsora. Dankáék lejönnek. Hopp, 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 hopp. Hopp, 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 hopp. Na. Nézősereg lesz 3. Melinda, Dani barátom és én. És Krisz meg a Sárika hátán feszül, büszkén. Danikám, ebbe voltál izébe? A szerb vágtán, a vajdasági vágtán, csak nem ebben az autóval. Ja, várj, ez az, ami rehezen indul, jajajajajajaj. Figyelni kell, itt a fizetés a Dankusnak, hallod. Ők egybe kérik, hál' Istennek. Nem kell itt killódni külön-külön. Tehát így össze se lehet keverni semmit. Hát, Dankuska nyomja. Ebben volt a Szerbiába? Melinda, szia, hogy vagy? Hello. Jól vagy? Ügyes a férjúra, ne aggódja. Ügyes lovas. Az mi? Ó, extra pályánk van, meghúzva, na végre. Ez klassz. Még annyiból jobb, hogy később jött. Jön, el is ment a Dani? Igen, jön vissza. Ja. Enni megint? Hát előbb is halat evett. Azért jöttünk 6-kor, de mondjuk hűvösebb lett, úgyhogy nem vagy ilyen késő van. Etetés az direkt lett így rakva. De a lovaglás is kellemesebb az idő, tudod? Ez egy hőguta volt 4-kor, ha jönnénk, mint ahogy szoktunk. Jó ez? Én is meleg volt az innen a utóbbi lovaglásnál. Ajjaj. Aha. Dani, hova van? Megint enni, bazd meg! Hát az 30 kiló vasággyal együtt a gyerek, te azt mindig eszik. Mindjárt jön. Hát ha megint halat eszik, akkor nem ér ide csak este 10-re. Addigra meg a sárgánk lefogy. Pedig nincs is jó kedvem. Mi a faszra izélek itten, hogy juhongok. Egy jó ebbe, hogy később jöttünk, hogy hűvösebb lett. De jó idő van, de szúnyog az van bőven, hallod?
legalábbis az én véremet szeretik, érzik a Jägermeistert. Ha, rajtad nincs Jägermeister, mi? És minek örülök? Semminek amúgy. De ő veszi a lapot, mert úgyse innél. Csak te... Jó. Szia, baba! Aztán még egy kör, aztán fordul Krisz, azt átcserélek egy másik videóra, mert hosszú lesz nagyon. Így van, jó éreztem, hogy a utcsó kör. Na akkor jót számoltunk, ugyanazt számoltam, mint te. Mondom, utcsó kör lesz. Szerbusz, baba! Szerbusz! Milyen? Jó. Ja, kifele, aha. Jó van. Na, egy másik videó.